A vészhelyzet kihirdetésekor életbe lépett rendelkezések helyességét visszaigazolta az élet, mondta Appelszófer Ágnes polgármester. Eddig és ezután is kiemelten fontos a 70 év felettiek védelme és a róluk való gondoskodás. Mi azt a módszert választottuk, hogy alapvető élelmiszereket bevásárolunk helyettük, illetve egyszeri melegételt biztosítunk a számára, úgyhogy azt is oda visszük a házhoz, illetve a gyógyszervásárláshoz is nyújtottunk némi segítséget. Én első körben úgy döntöttem, hogy amíg ezt az intézmények dolgozói bírják, nyilván azoknak az intézményeknek, azoknak a dolgozói, akik egyébként nem tudnak a változások okán dolgozni, azok vegyenek részt első körben ezeknek az ételeknek a kiszállításában, illetve a bevásárlások kiszállításában. Aztán majd később lehet, hogy oda jutunk mi is, hogy önkénteseket is toborzunk, de egyelőre azt mondtam, hogy amíg nekünk van szabad kapacitásunk, és amíg vannak lelkes fiatalok, és az intézmények szerencsére foglalkoztatnak olyan fiatal segíteni akaró, tetrekész embereket, akik részt vesznek nagyon szívesen ebben a munkában, úgyhogy egyelőre velük oldjuk meg. Már csak azért is, mert az önkéntes nem számon kérhető, és foglalkoztatásuk számtalan buktatót hordoz magába, mondja a polgármester. Amíg a saját erőnkből képesek vagyunk a helyzet kezelésére, addig ezt így fogjuk megoldani. Az én véleményem az, hogy nagyon fontos az önkéntesség, és nagyon jó, hogy sokan jelentkeznek önkéntesnek, de az önkormányzatnál nem tudom, hogy mennyire szerencsés az, hogy kizárólag velük oldanánk meg. Tehát én azt gondolom, hogy az önkéntesség nagyon szép, de számon kérni nem biztos, hogy lehet. Tehát vannak alapvető dolgok, amiket mi egyelőre az intézményi dolgozókkal biztosítunk, és van a városnak egy alapítványa, a Háló Alapítvány, ami toboroz önkénteseket. Én kértem a családsegítő munkatársait, hogy azokat az extra igényeket, amit esetleg ők már nem tudnak kielégíteni, de abba a viszonylag szoros rendszerbe, amit az önkormányzat biztosít, nem férnek bele, de mégiscsak fontos az itt élőknek, azokat lehet önkéntesekkel pótolni. Értem ez alatt azt, hogyha valaki mondjuk 60 éves és súlyos beteg, és szüksége van mondjuk vitaminra, és szüksége van arra, hogy ne csak az alapvető élelmiszerekhez jusson hozzá, hanem mondjuk zöldséghez, gyümölcshöz is, akkor ebben segítsenek az önkéntesek, mert hogy nekünk nincs arra kapacitásunk, hogy mindenkinek külön-külön bevásároljunk. Mi egyfajta terméklistát állítottunk össze, és azt visszük is rendületlenül azoknak, akik ezt igénylik. Egyelőre nincs sok igénylő, hiszen az látszik, hogy az első körben bevásároltak az emberek. És addig, amíg nem súlyosbodik a helyzet, a fiatalok az idősek segítségére vannak. Ha majd ez másként lesz, mert esetleg tényleg nem lehet már munkába járni se, akkor sokkal jobban megnőhet ezeknek a létszáma. Hát én bízom abban, hogy ez minél később fog, ha be is fog következni, minél később fog bekövetkezni, és arra biztatok mindenkit, hogy ne legyen szemérmes, ne legyen szégyellős, maradjon otthon, és mi kiszolgáljuk őt, egy telefonjába vagy egy e-mailjébe kerül. Minden 70 év feletti tolnai lakost levélben megkerestem, tehát mindenkinek a szükséges információ a birtokába került. Én azt gondolom, hogy értik egyébként az emberek ennek a lényegét. Nagyon sokan csak azért telefonáljanak, hogy megköszönjék azt a segítőkezet, amit mi felé nyújtottunk. Ugyan most nincs szüksége egyelőre erre a szolgáltatásra, de később könnyen lehet, és mi akkor is nagyon szívesen segíteni fogunk nekik. Nincs gond a közbiztonság területén, alapvetően fegyelmezettség tapasztalható. Tolnán a polgárőrök segítenek abban, hogy a boltok és a gyógyszertárak előtt is mindenki megtartsa a kellő távolságot. Az egyik gyógyszertár vezetőjével beszéltem, és azt mondta, hogy felhívják a figyelmüket minden alkalommal, hogy nem kell a három havi gyógyszert kiváltani, mert hogy ebből gyógyszerhiány alakulhat ki. Tehát nagyon fontos az, hogy ugyan az orvos lehet, hogy felírta a három havi adagot, de lehet, hogyha az egyik, a másik, a harmadik, a negyedik, a tizedik kiváltja a három adagot, akkor a tizenegyediknek már nem fog jutni esetleg inzulinból, vagy olyan életmentő gyógyszerből, szívgyógyszerekből, amit már esetleg másnap, harmadnap szednie kéne. Tehát én is kérem
kérem a nézőket, hogy legyen mindenki türelmes, a gyógyszerellátás folyamatos. Ez nem azt jelenti, hogy minden gyógyszerből töménytelen mennyiségű van most a gyógyszertárakban, hanem azt jelenti, hogy pótolják azokat az elfogyó gyógyszereket, úgyhogy itt is egy kicsi türelmet kérünk, és mindenki csak a szükséges gyógyszereket váltsa ki. Van pozitívuma is a járványnak, elég csak a csökkenő környezetszennyezésre gondolni, illetve arra, hogy egy kicsit nyugodtabb az élet. Az emberek már nem annyira felelőtlenek, hanem egy kicsit alaposabban átgondolják a dolgaikat. Ez a része nem bánnám, ha megmaradna egyébként, és nem térnénk vissza feltétlenül oda, ahonnan elindultunk. Talán ez egy figyelmeztető jel is. Tehát én nyilván ez nem jó, tehát a kettő között van ahol az állapot, ami mondjuk az én számomra ideális volna. Tanuljunk meg türelmesek lenni. Tehát én itt például a közösségi oldalon, vagy a közösségi oldalakat nézve egy kicsit furcsálom azt, amikor az emberek teljesen politikai hovatartozástól függetlenül gyakorlatilag azt nézik, hogy a másik hol hibázik. Én azt gondolom, hogy igen, neveljék a kovászukat, süssék a kenyerüket, tegyenek ki gyerekkori fotót. Ennek most lehet, hogy sokkal több pozitív hozadéka van, mint annak, hogy pánikot keltsenek. Szerencsére, azt kell, hogy mondjam, nem vagyok abban a helyzetben, hogy megmondjam, hogy mit kell tenni. Nem is szeretnék, de hogy nem is kritizálom, az egészen biztos. Tehát találja meg mindenki a saját békéjét ebben a keszekusz a helyzetbe, és békéljen meg azzal, hogy most nem mi döntjük el, hogy mi történik velünk, mi történik a mi életünkbe. Talán egy kicsit hallgassunk azokra, akik döntenek most helyettünk, tartsuk be a szabályokat, aztán majd az élet igazolja, hogy jó vagy rossz döntés volt, de nekünk most nincs lehetőségünk arra, hogy nagy dolgokban döntéseket hozzunk. Bevallom őszintén, nekem is sokszor megerőltető, és nem azért, mert nem vagyok határozott, vagy nem tudok döntést hozni, azért megerőltető, mert hogy az emberek életéről dönt sokszor az ember, nem szó szerint életről és halálról, hanem mindennapi életében valami változás következik be, és én azt gondolom, hogy ez egy óriási nagy felelősség, és köszönöm szépen, én ezt magamtól is tudom, nem kell, hogy erre nap mint nap figyelmeztessenek engem, nem egy kellemes dolog emberéletek felett dönteni, és remélem, hogy mindenki, még egyszer mondom, megtalálja a saját helyét ebben a helyzetben is, és ez a hely lehetőség szerint az otthon legyen.